Nagyon belevett valami az orromba. Kátlom. Na. Kész vagy? Igen! Jó. Jéha! Forog. És tessék. Könyves szekrény előtt fotelban forgatókönyvet olvas. Házi köppeny, főfény softbox, hairlight, sárga spot, mellette kávésasztalka, rajta lámpa, bor. Észre sem vettem, hogy itt vannak. Molnár Péter Miklós vagyok. Vannak, akik kisgyerekkoruk óta a filmezéssel foglalkoznak. De én még ennél is előbb kezdtem. Életem első filmjét a Közgazdasági Politechnikumban készítettem el 7-esként, egy undorító, disznó felvágós effektet akartam bemutatni, ennek ellenére hihetetlen nagy sikere volt, mind az iskolában, mind pedig különböző diákfilmfesztiválokon. Ezek után jöttem rá, hogy milyen iszonyatosan jó dolog filmeket készíteni, és ezért kezdtem el dolgozni a Suli TV-ben. Eleinte a kamera mindkét oldalán tevékenykedtem, de aztán rájöttem, hogy mégiscsak mögötte érzem magamat otthon. Ej! Nekem a hazám a kamera mögött van. A 7 évnyi Iskola TV és számos saját rendkívül fantasztikus film leforgatása alatt nagyon sok mindent tanultam a filmezésről. 4 éve 2 barátommal megalapítottuk a Pimuro Pictures-t. Közös filmeink nem várt kritikai és közönségsikert arattak. Az elmúlt években szerencsére ott tudtam lenni pár rendes nagyjátékfilm forgatásán, ahol meg tudtam nézni, hogy dolgoznak az igazi profik. Most jutottam el arra a szintre, hogy a filmezés már nem csak egy drága hobbi, hanem végre egy pénzkereseti lehetőség. Az ebből befolyt összeget eszközökre költöm, lámpák, derítők, amit pedig nem tudok még megvenni, azt megépítjük a barátaimmal, mint ezt a párkocsit is. Többször próbáltuk felvenni, hogy elmondom azt, hogy a kártyatrükkök helyett a filmezésben találom meg a varázslatot, amit én tényleg így gondolok, de ezt nagyon-nagyon undorítóan és gejlő hangzott, amikor kimondtam, de tényleg így van, a film az, ami engem a leginkább elvarázsol. A BKF kameraman szakja az egyetlen olyan hely, ahol egy magamfajta filmes otthon érezheti magát, és emiatt csak ide adtam bejelentkezésemet. Emiatt könyörögve kérem önöket, hogy vegyenek fel!